biztosan fogják összetörni. És megígérem nektek, most az igazi benzinközös gladiátor! Hol a hangot, hol a visszatásod? És megugod a hangot! Visszatásod! Hol a hangot, hol a visszatásod? Jó lesz ez, jó lesz ez! És vissza! Egy óriás! És itt a 8-as, hát persze, ezt is megcsinálja! Hol a hangot, hol a visszatásod? Az de szép volt! Hátul! Hol a hangot, hol a visszatásod? Jön Mikey boy, figyelj! A teljes szülés, a teljes húzás! Hol a hangot, hol a visszatásod? Jön a kettő, hadd szóljon! Ott van a teljes törés, Martin Junior és a Hammer! Utána egyből a fogadmasságúan és Mikey-le! Ott hátul! Rágott Superverda! Utána egyből a McDonald és Mikey boy! Vezető funkcióval a polisz! Marti hozzása nyúl a kormányhoz! Hol a hangot, hol a visszatásod? Martin és a polisz! És most kapaszkodjon mindenki! Martin mellett Mikey-vel! Ott van Melody és ott van Junior! Egy óriási rettans!